Felújították a hernyót. Az atlétikai centrum tetejét egy vihar bontotta meg még 2 éve. Árvíz után a fagyos időjárás végeztével helyreállítják a Gergely-Ugonyai Tiszapartot. Feledékeny sofőr, egy ukrán férfi nem szólt a határon, hogy fegyver is van nála. Újra használható a Nyíregyházi Egyetem atlétikai csarnoka, vagy ahogyan sokan ismerik, a hernyó. Az épület tető szerkezetét egy vihar bontotta meg még 2019 májusában. Az Innovációs és Technológiai Minisztérium 100 millió forintot biztosította a felújítás költségeire. Ez a Kölcsei Televízió híradója, köszöntöm Önöket! A megújult csarnok az egyetem hallgatói és helyi sportegyesületek mellett az országos és nemzetközi sporteseményekre érkező sportolók felkészülésére is lehetőséget nyújt. A sportesemények mellett azonban kulturális rendezvények helyszíneként is használhatják a jövőben a létesítményt. Különleges formavilága miatt a Nyíregyházi Egyetem hallgatói nevezték el az intézmény atlétikai csarnokát hernyónak még évtizedekkel ezelőtt. Az 1980-ban épült komplexum a testnevelő tanári képzés és a megyeszékhely sport életének egyik legfontosabb helyszíne volt. 2019-ben fél éven belül 2 nagyobb vihar is megbontotta a csarnok tetőponyváját. A létesítményt ezek után élet- és balesetveszélyesnek nyilvánították. Mostanra sikerült teljesen felújítani a megsérült szerkezetet, így jövő héttől újra használatba vehetik azt a sportolni vágyók. A városi köztudatban hernyónak nevezett atlétikai csarnokunk azért is kultikus, mert nem csak a sportolóknak adott helyszínt mindenféle rendezvénynek, mindenféle edzésnek, mindenféle korosztálynak, hanem bizony itt voltak egyéb események is, tanévnyitók és tanévzárók is, és számos olyan más esemény, ami kultikussá tette a városban. 19-ben 2-szer beszakadt a tető, sajnos májusban, szeptemberben is olyan vihar volt, ami megrongálta a már vélhetően egyébként olyan állapotban lévő híjazatot, tetőszerkezetet, ami nem bírta ki azt a vihart. Eljutottunk mostanra oda, hogy sikerült forrást találnunk rá, és sajnos a közbeszerzési eljárások hosszúsága, a pandémia, az anyagszállítási nehézségek okán mostanra jutottunk oda, hogy a következő fél évben, azaz a 21-22-es tanév második fél évében a mi hallgatóink és mindenki, aki érdeklődik iránta, birtokba veheti ismételten ezt a csarnokot. Szabó Tünde sportért felelős államtitkár arról beszélt. Az egyetem mellett egész Nyíregyházának fontos ez a beruházás, melynek költségeire 100 millió forintot biztosított a kormány. A politikus kifejtette, számos sporták hatékony felkészülését segítheti a jövőben a felújított csarnok. 1980-as ez a épület, ebben még én is edzettem, mint úszó, hiszen az atlétika egy alapsportágunk, és éppen ezért, hogyha már van egy nagy fedett atlétika csarnokunk, amelyre mindannyian büszkék vagyunk, fognak jönni nemzetközi versenyek és edzőtáboroztatások, tényleg azt lehet mondani, hogy ez is egy munkahálomása lehet, kiszolgálva a sportágat, mint csarnok, és ezért is nagyon-nagyon fontos lesz a jövőben, hogy az utánpótlásnál és még jobban fog erősödni. Ugye ez is kiszolgálva a magyar sportot, és visszaáll az a trend, hogy igen, Nyíregyháza nagyon-nagyon sikeres volt mindig atlétikában, és ezt követően is az lesz. A felújított csarnoknak már február közepén fontos szerepe lehet. A nemrég átadott Nyíregyházi Atlétikai Centrumban rendezik majd a Magyar Atlétikai Szövetség fedett pályás országos versenyét. A kétnapos rendezvényen résztvevő sportolók számára a Nyíregyházi Egyetem létesítménye is lehetőséget biztosít az edzésekhez. A minimálbér emelése és a munkaerőhiány okozza a legnagyobb nehézséget a vállalkozások számára. Comba Csaba, a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetségének megyei elnöke azt mondta 35 perc című műsorunkban, hogy szinte minden szektort sújt a szakemberek hiánya. Ennek ellenére bizakodóak a vállalkozások és gazdasági erősödést várnak 2022-től. Hatalmas méretű fémipari termékeket állítanak elő a napkori GameTech Kft. Csarnokaiban. A cég jobbára külföldi piacra, európai, ázsiai és afrikai országokba exportál. Munkatársainak egy része is külföldről érkezett. Comba Csaba, a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetségének megyei elnöke azt mondta, a megyei cégeknél is megjelentek már a távol-keleti munkavállalók. Itt a megyébe is. Elsősorban Kárpátaljáról jönnek át sokan, de jönnek át Erdélyből, és most a legújabb hírek már arról szólnak, hogy
Vietnámból, Mongóliából jönnek Magyarországba dolgozni, Indonéziából, ilyen távoli országokból is jönnek már, mert itt jobban keresnek, mint otthon is. Eljönnek ide dolgozni. Na, de ezzel nem lesz megoldva. Annyian úgyse fognak jönni, hogy minden egyes szakterületen megfelelő szakmunkások, vagy esetleg mérnök, vagy közgazdász is legyen. Tehát hiány van, a gazdaság az mozog, emelkedik, egyre több a munkaerő szükséglet, mert több a cégek részére a megoldandó feladat, a szállítási mennyiség vagy volumen, vagy a szolgáltatásnak a mennyisége és volumene, ezek növekednek, valakiknek ezt meg kell csinálni. Vagy pedig akkor azt mondja a vállalkozás, hogy ezt már nem tudom elvállalni. Szijjártó Péter külgazdaság és külügyminiszter 2 hete járt Napkoron. Akkor azt mondta, várhatóan ebben az évben egy nagy külföldi ipari befektető jelenik meg Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Az új beruházás újabb szakembereket vonhat el a kis- és középvállalkozásoktól. Ezek ellenére azonban optimistán néznek a cégek a 2022-es év elé. A vállalkozók azért megtesznek mindent azért, hogy akármilyen helyzet alakul ki, most itt legyen magasabb minimálbér, amiről beszéltünk, legyen szakmunkás hiánya, hogy ő fenn akar maradni, hát azért hozta létre valaki, vagy valakik azt a vállalkozást, azért hozták létre, hogy az működjön, ott embereket foglalkoztatnak, és annak jövedelmet tudjanak biztosítani. Tehát mindent, megtalálják meg a kiskapukat, a lehetőséget. Hát mindenki ilyenkor gondolkodik, pörög az agya, és én azt hiszem, hogy a magyar vállalkozói, meg itt a megyei vállalkozó rétegben is megvan már az a rutin, mert a vállalkozások nagy része már hosszú-hosszú évek óta működik, hogy megtalálják majd azt a kiskaput, vagy az az utat, hogy hogyan tudjanak fennmaradni és tovább lépni. 2022-ben jelentősen 20%-kal emelkedett a minimálbér összege, ami 200 ezer forint. A szakképzett dolgozóknak járó garantált bérminimum összege pedig 260 ezer forintra nőtt. Cserébe a kormány 2,5%-kal csökkentette a vállalkozások szociális hozzájárulási adóját, valami nem szeri be a 1,5%-os szakképzési hozzájárulást. Emellett a kis- és középvállalkozásoknak idén is csak az iparőzési adó felét kell befizetniük. Több nyaralóban is kárt tett a korábbi hetek áradása a Gergely-Ugolnyai Tiszapart közelében. A legfontosabb helyreállítási munkálatokat már elvégezték a vízügyi és a katasztrófavédelmi szakemberek, de az üdülő övezet teljes tisztítására még 1 hónapot várni kell. Jövő héten, kedden ennek ellenére szerveznek egy programot a folyópartra. A 22 évvel ezelőtti tiszai ciány szennyezésre emlékeznek, ami komoly veszélyt jelentett a vízi élővilágra. Vízben álltak a nyaralók 3 héttel ezelőtt a Tiszapart mellett Gergely-Ugornyánál. Az óév utolsó és az új év első napjaiban olyan árhullám érte el vásárosnaményt, hogy a folyó vize ellepte az üdülő övezet parthoz közelebb eső részeit. A friss felvételeken már az látszik, hogy teljesen visszavonult medrébe a Tisza, a sodrás is lassú. A parton azonban látszanak az áradásnak a nyomai. A károkról és a helyreállításról Filip Sándor vásárosnamény polgármestere telefonon adott tájékoztatást televíziónknak. A Feti vízig és a katasztrófavédelem elkezdte a mentesítést, a hulladék összegyűjtését, ameddig ezt megtehette. Azt követően pedig jött az árvíz, amely teljesen a töltés lábáig is elterjedt, és ennek tükrében tudtuk azt, hogy amikor a víz visszamegy, és szerencsére elég hamar visszament, és ugye jött a fagyás, jött a hideg téli idő, lesznek azért káraink szerencsére. Mivel nagyon rövid ideig tartott ez az áradás, így a károk is minimálisak voltak, 1-2 ingatlanunkban okozott kárt a folyóparton, az üzlőterületen a víz, illetve annak a gyors befagyása. Szerencsére a felújított Beregszíve üdülőközpontban semmiféle kár nem keletkezett, azon kívül, hogy egy 80 cm, 1 méter 20 közötti magasságban az ingatlanok lábait is nyaldosta nyilván. Ezeket majd újra kell fertőtlenítenünk, festenünk, valamint az iszaptól mentesíteni a partot, akkor, amikor ezt megtehetjük, nyilván itt a tomboló minuszokban erre nincsen lehetőségünk. A part teljes tisztítását tehát február végén, március elején kezdik majd meg, tette hozzá Filip Sándor. A polgármester hangsúlyozta, az év első tiszai programját az elmúlt hetek nehézségei sem befolyásolják. Kedden a Tisza élővilágának emléknapján megtartják a már hagyományá váló megmártózást, amivel a folyó 22 évvel ezelőtti súlyos cián szennyezésére emlékeznek.
Értékeink helyett magunkat óvjuk, ha a vasúti utazás közben inzultálnak minket, ezt tanácsolja a rendőrség. Múlt héten egy fiatalt vertek meg és raboltak ki egy megyénkben közlekedő vonaton. Az ilyen esetekből ugyanakkor egyre kevesebb van, amiben szerepe van a jegyvizsgálók öltözetén lévő testkameráknak is. Debrecen felül érkezik személyvonat a nyírbogáti vasútállomásra. Ezen a vonalon közlekedett az a járat is, amelyen múlt hét szerdán történt bűncselekmény. Egy kamaszkorú látássérült fiút bántalmazott két 20 éves. A bőröngyét, kabátját és ezt a táskát rabolták el tőle az ütlegelés követően, a benne lévő laptoppal és telefonnal együtt, majd Nyírmihályban leszálltak a vonatról és kereket oldottak. Másnap fogták el és vették őket őrizetbe a rendőrök. Kiderült, még egyikük szülei is segítettek a tárgyak értékesítésében és megsemmisítésében. Ezt a telefont is a bizonyítás meghiúsítása miatt törték össze. De itt a nyomkövetők ugyanakkor nagy szerepe. Mint a rendőrség illetékesétől megtudtuk, ritkán történnek hasonló esetek a megyében. Mi 2010 környékén százas nagyságrendben fordultak elő rablások, azóta csökkenő tendencia figyelhető meg. Tavaly már mindössze 23 volt a megyében, amelyek 95%-át felderítette a rendőrség. A mostanihoz hasonló esetek elkerülése érdekében a bűnmegelőzési szakember azt javasolja, lehetőleg ne magányosan utazzunk. Most mondhatnám azt, hogy értéket ne legyenek nálad a laptop vagy mobiltelefon, de ez a mai világban elképzelhetetlen. Figyeljünk oda egymásra, ha mégis valaki ilyen bűncselekménynek lesz az áldozata, akkor amikor történik maga a rablás folyamata, akkor figyeljünk arra, hogy az értéket adjuk át, senki ne kezdjen el hűsködni, senki ne kezdjen el dulapodni, verekedni az elkövetőbe, főleg, hogyha esetleg valamilyen kés vagy valamilyen fegyver vagy fegyvernek látszó eszköz van nála. Ha pedig megtörtént a bűncselekmény, akkor vagy meg kell keresni a kalózt a vonaton, ha a mobiltelefon mondjuk eltulajdonították tőle, elvették tőle, vagy egy utas kell megkeresni, és telefonálni 112-es segélyhívóra, minél hamarabb meg kell, hogy ez történjék, annak érdekében, hogy a rendőrség tudjon reagálni időben, és akkor az elkövetőket elfogjuk. A vonatokon történő atrocitásokat nézzük, itt is csökkenő tendencia figyelhető meg. Tavaly 82 eset, még egy évvel korábban még 122 történt, ettől azonban több lehet a valós szám. Előfordul ugyanis, hogy a jegyvizsgáló nem tud róluk, csak a rendőrségnek szólnak az érintettek. A MÁV szerint a javuló statisztikában a kalauzokon lévő testkamerák elterjedésének is nagy szerepe van. Jelenleg már mintegy 170 ilyen eszköz működik az országban, amelyek képet és hangot is tudnak rögzíteni. Ezek a felvételek pedig bizonyítékként szolgálhatnak egy-egy esetben. A térségben közlekedő vonatokon ráadásul a múlt heti rablás óta már kötelező viselniük a bűnüldözésben is használt kamerát a jegyvizsgálóknak, míg ez korábban a saját döntésük volt. A vasúttársaság szóvivője azt tanácsolja, ha utazás közben inzultálnak minket, elsősorban magunkra vigyázzunk, csak utána az értékeinkre. Ha pedig lopás vagy rablás áldozatává váltunk, nem érdemes meghúzni a vészféket. Az a tapasztalat, hogy ha ez megtörténne, akkor adnánk menekülési lehetőséget az elkövetőknek. Még abban az esetben, hogyha nem húzzuk meg a vészféket, hanem egyszerűen, hogyha már egy ilyen sajnálatos esemény bekövetkezik, akkor értesíteni kell a rendőrséget, a jegyvizsgálót, és már volt rá példa, hogy például amikor Debrecenbe beérkezett a vonat, már ott várták az elkövetőket a rendőrök, és el is fogták, előállították. Tehát az a javaslatunk, hogy ne húzzunk meg ebben az esetben a vészféket, hanem értesítsük a rendőrséget, a jegyvizsgálókat, és ők fogják tenni a dolgukat. A múlt heti eset során megvert fiú 8 napon túl gyógyuló súlyos sérüléseket szenvedett. Támadói korábban már voltak büntetve, egyikük jelenleg is felfüggesztett szabadságvesztés alatt áll. A bíróság letartóztatta a két férfit. Egy hónapra letartóztatná az ügyészség azt a 34 éves férfit, aki szerda este ittasan ült autójába, és amikor a rendőrök igazoltatták, kiderült, hogy nem csak részeg, de el is volt tiltva a vezetéstől. A rendőrök bevitték a kapitányságra, és eljárást indítottak ellene. Amikor a férfi távozott az épületből, újra autóba ült. A rendőrök megint megállították, és ezután már őrizetbe vették. Az ügyészség most azt kéri a bíróságtól, hogy egy hónapra helyezze előzetes letartóztatásba a férfit.
Ma kezdődött az erdei füles baglyok telelőhelyeinek országos felmérése, erre hívta fel a figyelmet a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület. A madarak számlálásában a kutatók a gyerekek segítségére is számítanak. Erdei füles bagoly pásztázza a várost, és közben nászhangokat hallat egy másik fán ücsörgő társának. A füles baglyok a téli időszakban csapatostul keresik fel a települések belterületeit. Egy-egy városban akár több száz egyed is fellelhető. Elsősorban, tehát leginkább a baglyok úgy tűnik, hogy a közepes és kisvárosokat kedvelik. Tehát itt nagyon gyorsan, néhány perces repüléssel a városközpontból ki tudnak menni táplálkozni, és a település már akkora, hogy oda nem nagyon járnak be azok a potenciális ragadozó madarak, amik veszélyt jelenthetnének egy akár több százas feltűnő, ilyen fél kilós vetni kenyér méretű madarak üldögélnek az ágakon. Ugye ez fejükre hozhatná a bajt. Ugye a legfontosabb ragadozójuk a héja, termetét és agilitását figyelembe véve, és bizony a héjek nem nagyon megfogyatkoztak amúgy is Magyarországon, különösen területileg, és nem mennek be. Mivel a madarak jelentős szerepet vállalnak a rágcsáló írtásban, a szakemberek szerint a füles baglyok jelenléte rendkívül hasznos gazdasági, környezet és természetvédelmi, illetve humán egészségügyi szempontból is. A Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület minden év januárjában arra biztatja a lakosságot, hogy vegyenek részt a madarak számlálásában. Azt szeretnénk elérni, hogy a média felhívását is köszönhetően, a segítségének is köszönhetően, mint több óvoda és iskola mozduljon ki. Ugye így a gyerekek láthatják, hogy hogyan lesz egy megfigyelésből adat, információ, hogyan lehet ebből természetvédelmi következtetéseket és akciókat generálni, és hát ugye a mai fiataloknak lehet a kütyüt használni, hiszen éppen a gyorsaság miatt egy olyan elektronikus online űrlapon kérjük az adatokat, amit a helyszínen telefonon ki lehet tölteni. Könnyen előfordul, hogy az óvi is, vagy a kisiskolás jobban tudja ezt a kütyű mágiát, mint akár a pedagógus, és már milyen jó pedagógiai helyzet, hogyan segít a diák a tanárnak oda-vissza. A szakemberek hangsúlyozzák, a baglyok jelenléte semmiféle fizikai veszélyt nem jelent az emberekre és házi állatokra. Nem mindennapi esettel találkoztak a pénzügyőrök a Beregsurányi határon. Két doboz cigarettát jelentett be átlépéskor egy ukrán sofőr, akinek kocsiját a fináncok tételesen is átvizsgálták. Az autó műszerfalánál kialakított rekeszben egy 9 mm-es lőfegyverre és hozzáillő lőszerre bukkantak. A férfi elismerte, hogy az övé a fegyver, de azt mondta, hogy csak figyelmetlenségből hagyta a járműben. Okmánnyal, engedéllyel azonban nem tudta ezt igazolni, ezért a fegyvert, a lőszert és a jármű vezetőt átadták a rendőrségnek. A téli szünet után ezen a hétvégén folytatódik a bajnokság a labdarúgó NB1-ben. A 18. fordulóban a tabella második helyén álló Kisvárda a 9. helyezett Debrecenhez látogat. A mérkőzés szombaton 17 órakor kezdődik a Nagyerdei stadionban. Miközben az élvonalbeli csapatok túlnyomó többsége a hazai télben készült a bajnoki folytatásra, a Kisvárda 10 napot töltött Törökországban, ahol kitűnő körülmények között tartatott edzéseket a csapatnak a szakmai stáb. Az NB egy második helyén álló együttes 3 meccset is játszott. Az azeri Nefci Vakival 2-2-re végzett, a cseh Banyikoszravától 1-0-ra kikapott, a koszovói FK Dukanginyét pedig 2-0-ra legyőzte Erős Gábor együttese. A vezetőedző elégedett volt a tréningeken és a meccseken tapasztaltakkal. Remekül sikerült a törökországi edzőtábor, hiszen mondhatom szinte tökéletes körülmények között készülhettünk. Minden adva volt rá, hogy egy jó felkészülést csináljunk, és ez meg is történt, úgy érzem. Ugye sikerült játszanunk 3 aránylag erős ellenféle, 2 mindenféleképpen, talán a harmadik ellenfél volt egy kicsikét gyengébb képességű, természetesen minden tisztelet attól még az övék, de az első 2 ellenfél, és a nemzetközi porondon is talán mondhatom, hogy egy jó erőt képviselnek.
És tehát ami a legfontosabb, hogy ez a 10 nap ez úgy tudta szolgálni a felkészülésünket, hogy mi talán a többi csapattal ellentétben erre az ég adta egy világon nem foghatunk semmit. A kisvárdai játékos keretben nem volt jelentős változás a téli szünetben. Lukasz Diósgyőrbe került kölcsönbe, és távozott a kapus Német Márk. Helyükre érkezett a lengyel Rafał Makovszky és az ukrán Mihajló Horta, a második csapattól pedig felkerült Cene Zalán, Králik Péter és Nikita Honcsár. Az mindig hatalmas előny, hogyha egy keret egyben tud maradni. Úgy gondolom, hogy megfelelően erős a keretünk ahhoz, hogy a céljainkat elérhessük vele. Egy új játékos érkezett, plusz még fiatalok a második csapattól. A Rafał Makovszky szerintem erősítése lesz a csapatnak, fog tudni nekünk segíteni. Természetesen egy kis időre van neki szüksége, még megszokja a mi közegünket, de egy rendkívül jó alany. És ami nagyon fontos számunkra, és örülünk neki, hogy a fiatalok is, egyre több fiatal tud csatlakozni a felnőtt csapat keretéhez. És ami még komolyabb öröm számunkra, hogy nem is lógnak ki a sorból, tehát idővel a csapatnak az erősségei lesznek majd. A tabella második helyén álló Kisvárda szombaton 17 órai kezdettel a jelenleg 9. Debrecen otthonában lép pályára. A 18. forduló további párosítása a következő: Paks Zalaegerszeg, Budapest Honvéd Gyirmót, Puskás Akadémia MOL Fehérvár FC, Mezőkövesd MTK Budapest és Újpest Ferencváros. Híradónk végén nézzük főbb híreinket ismét néhány mondatban. Újra használható a Nyíregyházi Egyetem atlétikai csarnoka, vagy ahogyan sokan ismerik, a hernyó. Az épület tető szerkezetét egy vihar bontotta meg még 2019 májusában. Az Innovációs és Technológiai Minisztérium 100 millió forintot biztosított a felújítás költségeire. A létesítmény sport és kulturális célokra is használható. Több nyaralóban is kárt tett a korábbi hetek áradása a Gergely-Ugonyai Tiszapart közelében. A legfontosabb helyreállítási munkálatokat már elvégezték a vízügyi és a katasztrófavédelmi szakemberek, de az üdülő övezet teljes tisztítására még egy hónapot várni kell. Jövő héten kedden ennek ellenére szerveznek egy programot a folyópartra, a 22 évvel ezelőtti tiszai ciánszennyezésre emlékeznek, ami komoly veszélyt jelentett a vízi élővilágra. Két doboz cigarettát jelentett be átlépéskor egy ukrán sofőr, akinek kocsiját a fináncok tételesen is átvizsgálták. Az autóban egy 9 mm-es lőfegyverre és hozzáillő lőszerre bukkantak. A férfi elismerte, hogy az övé a fegyver, de azt mondta, hogy csak figyelmetlenségből hagyta a járműben. Január 28-án pénteken a Kölcsei Televízió híradóját látták, szombaton heti hírösszefoglalóval, hétfőn pedig már a legfrissebb hírekkel várjuk majd Önöket. Megköszönöm egész heti figyelmüket, legyen szép a hétvégéjük, viszontlátásra! Péntek este borult időre és fagypont körüli hőmérsékletekre kell számítani, csapadék nem várható. Szombaton napközben néhol már kisüt a nap, a legmagasabb hőmérséklet 0 és 4 fok között alakul. Vasárnap szeles időre kell számítani, napközben 1-7 fok között lesz a hőmérséklet.